Sziasztok, Tina vagyok, üdv újra a csatornámon. Ebben a videóban most azt szeretném nektek megmutatni, hogyan tudjátok elkészíteni ezt a kis horgolt melltartó alapot. Egészen egyszerű, szerintem nagyon szép, rugalmas, viszont mégis azért egy kicsit feszes, van valami tartása. És ez tökéletes alap lehet horgolt toppokhoz, nagyon sokféleképpen lehet kombinálni és díszíteni később. Ez is még egy félkész darab, ezen még dolgozom, hogyha szeretnétek, később ezt is megmutatom. Nézzük, mihez van itt még egy darab, amit meg tudok mutatni, ez már kész, viszont ezt bordás mintával csináltam, itt az alapját, de ezt is megmutathatom később, ez is nagyon egyszerű, szóval ilyen kis csodákat lehet ebből a kis alapból csinálni. És akkor nézzük, hogy csináltam. Szükségem van hozzá akrilfonalra, ez jó minőségű baba akrilfonal, tehát nem bolyhosodik. Azt írja hozzá, lássuk csak, semmit nem ír. 4-es felestűt használok hozzá, ezzel egészen szép tömör lett. Tehát azt hiszem, hogy ez jó lesz, ugyanis a melltartó résznél azért fontos, hogy viszonylag tömör legyen. Még ha a többi részénél annyira nem is, az már lehet ott lyukacsosabb esetleg, de azért a melltartó résznél nem árt, hogyha tömör. Nézzük, tehát 4 feles horgolótűt használtam, egy darab szemjelölőt hozzá, és akkor nézzük. Hol is van a vége? Tehát ez egy bés méret, hogyha te nagyobbat szeretnél, akkor egyszerűen csak több kört kell ráhorgolni. Ezt is majd mutatom. Viszont az is fontos, hogy hány láncszemmel kezdesz. Tehát ez a kezdő magasság. Ezt a kezdő magasságot, ezt jobb, hogyha magadhoz méred, nyilván, hogyha magadra készíted. Ez körülbelül úgy tehát a mell alsó részétől ugye a bimbóig érő rész, ez lesz a kezdő számszem, és akkor innen fogyasztunk majd minden sarokban fölfelé, és így fog fölfelé növekedni. Tehát, hogyha te nagyobbat szeretnél, akkor érdemes több kezdőszámmal indulni, valamint több kört horgolni rá. Ez most egy bés méret lesz, amit én csinálok, ugyanis az én kis próbababám bés méretű, és nekem így az a legegyszerűbb, hogyha rámérek mindent. Nézzük tehát. Kezdésnek készítek 15 láncszemet. Kettő, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ez lesz tehát az alapláncszemsorunk. Majd készítek még egy láncszemet, és a tűtől számított második szembe, tehát az lesz az első rövid pálcánk, tehát a tűtől az első második szembe, és készítek 14 rövid pálcát először is, tehát második szembe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
11, 12, 13, 14, és az utolsó szem, az lesz a szaporító, az a 15. láncszem, ugye? Oda 3 darab rövid pálcát fogunk készíteni, abba az utolsó szembe. 1, 2, 3, tehát látszik 1, 2, 3, és a középsőt megjelölöm. 1, 2, 3, és a középsőbe beteszem a szemjelölőt. Tehát a 15. szem az lesz mindig a szaporító szem, úgyhogy a láncszemsor másik oldalán is ugyanúgy horgolunk vissza 14 rövid pálcát. Tehát a 15. a szaporító, akkor megkeressük, tehát ez lesz az első szem itt a másik oldalon. Hozzáfogjuk a kezdőszálat is, már rögtön azt is el tudjuk tüntetni. Tehát első szál, és számoljunk, az a legegyszerűbb, mert akkor biztosan nem hagyunk ki egy szemet sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Közben itt ezt a szárat már levághatjuk, erre már nincs igazán szükség. Óvatosan. Kicsit meghúzzuk és el is tűnt. Tehát 10, 11, 12, 13, és az lesz ott az utolsó szemünk, a 14. És így meg is vagyunk. Így nézünk ki. És akkor most megyünk tovább visszafelé, ugyanezen a soron. Horgolunk egy láncszemet. Megfordítjuk a munkát. Majd rövid pálcákkal haladunk tovább végig az egész soron. Rögtön az első szembe, tehát a leges-legelső szembe. Rövid pálcák, és ez lesz ugye az első láncszem, illetve rövid pálca. Hogyha szeretnéd, ezt is megjelölheted, nekem most nincs kéznél másik szemjelölőm, de ha te úgy könnyebbnek érzed, nyugodtan jelöld meg az első szemet is, így biztosan nem téveszted el. De ha szeretnéd, és neked úgy könnyebb, akkor mindig számolhatsz is. Nézzük, tehát haladunk vissza. Minden egyes rövid pálcába egy újabb rövid pálca, egészen a szemjelölőig. Mindjárt végigérünk ezen az oldalon. Itt lemaradt a másik szára a szemnek. Tehát a szemjelölőnél vagyunk, itt van még egy szem, ez ugye az előző kör szaporításából van már, ahova 3 szemet horgoltunk. Egy szembe, horgolok ide is egyet,
kiveszem a szemjelölőt, ez tehát a sarok, ide mindig szaporítunk, így fog növekedni. Tehát a következő szembe 3 darab rövid pálcát horgolunk. 1, 2, 3 rövid pálca ugyanabba a szembe. 1, 2, 3, és ismét megjelöljük a középsőt. 1, 2, 3, a középsőt megjelöljük. Az lesz a következő sorban a szaporító szemünk. És haladunk szépen tovább. Következő oldalon minden egyes szembe 1 darab rövid pálca. Kicsit néha meghúzhatod a munkát, jobban igazodjanak a szemek. És a sorok végein nagyon figyeljünk oda, hogy ne hagyjuk el az utolsó szemeket, mert ha elhagyjuk az utolsó szemet, akkor nem lesz egyenes az alja itt. Tehát az nagyon fontos. És az utolsó szám, nagyon szépen látszik, ez az utolsó szám. Ide is horgolunk egy rövid pálcát, és körbeértünk ismét. Ugyanezt fogjuk ismételni egészen addig, amíg el nem érjük a kívánt magasságot, illetve méretet. Horgolunk egy láncszemet, megfordítjuk, rövid pálca rögtön az első szembe. Ez lesz ugye az első szemünk. Horgolunk tovább. Egészen a szemjelölőig, rövid pálcákkal, minden egyes szembe. Szemjelölő előtti, utolsó szem. Ismét a szaporító szemhez érkeztünk, kivesztük a szemjelölőt. Ide horgolunk 3 darab rövid pálcát ebbe a szembe. A középsőt megjelöljük. 1, 2, 3, tehát ez a középső. És horgolunk tovább a másik oldalon is végig. Csak rövid pálcákkal. Csak ezt ismételjük végig, tehát ismét egy rövid pálca, illetve egy láncszem, rövid pálca az első szembe, és így haladunk tovább végig, egészen a körön, a szemjelölőbe 3 egyreállításos pálcát horgolunk, a középsőbe visszatesszük a szemjelölőt, azt mindig tudjuk, hogy melyik a szaporító szem, így a legegyszerűbb, és így haladunk végig, egészen addig, amíg el nem érjük a kívánt méretet. Az enyém ugye egy bés méretű, ekkora, nagyon szép, és ezt sokféleképpen lehet később majd dekorálni, variálni, ahogy szimpatikus, ilyen szépségeket lehet készíteni belőle, mint ez.
Ha szeretnétek erről is videót, hogy ezt hogyan csináltam, ezt a kis toppot, akkor írjátok meg kommentben, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, horgoljatok sokat, sziasztok!